Sziasztok! Ez itt a Kis Munkei csatorna. A felültöltős mosógépeknek az az átka, hogy a mosószer adagolóban mosás után maradó pára és vízcseppek a ajtó alsó részét elkorrodálják, tehát az ajtó alsó része elrobad, ezért a mosószer adagolót minden mosás után ki kell venni a mosógépből, és fejjel lefele a mosógép elé állítani, és az ajtó nem fog elkorrodálni 5-6 éven belül. Ha tetszett a videó és amit láttál, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, ez itt a Kis Munkei csatorna volt.